a kép szimbolizmusa jól mutatja, hogy miről van szó, milyen súlyos a helyzet. Ugye volt egy másik képem is, nem tudtam a kettő között választani, álmokfutásról van szó, a bioszféra ellen. Most akik nem tudnak semmit ezekről a dolgokról, azok kedvéért azért pár mondatban engedjék meg, hogy vázlatosan, tehát elmondjam, ki fogok ragadni egy-két nagyon, nagyon fontos információt. Tehát felolvasni semmiképpen nem fogom a jegyzeteket, mert nem lesz rá idő, és az unalmas is lenne. Mi is ez a chemtrail, mi is ez a HAARP? Na, erről fogunk beszélni. Kiszivárgott, hogy különböző anyagokat permeteznek ki a légtérbe. A látvány erőteljes, évek óta. Tudnak róla a világszervezetek, a WHO, az ENSZ, ezek a szervezetek báb szervezetként működnek, olyan szervezetek irányítják őket, amelyekről nem tudunk, tehát a médiában erről nem tudunk. Erre mondják azt, hogy összeesküvési elmélet. Ugye minden kellemetlen dolgot, ha belemítünk, akkor lehet mondani, hogy egy összeesküvés elmélet, kapcsoljátok be a tévét, és ott majd megmondják. Nem mondják meg. Most akkor elmondjuk itt, hogy miről van szó. Tehát klímakatasztrófát jósolnak, bizonyos klímafelmelegedés miatt különböző beavatkozásokat eszközölnek ezek a projektek, a végrehajtó szervezetek, illetve azok, akik ezt megtervezték, és megpróbálják megmagyarázni, hogy miért kellenek ezek. Itt gazdasági érdekeltség van emögött, nagyon erőteljesen, valamint annak a néhány embernek a megzakkant elméje, tehát más szebben nem tudom, amely szerint ők majd helyes útra terelik ezt a túliparosodott, túlszaporodott emberiséget. Most azért mondtam így, ilyen szabad fogalmazásban, mert ha ezeket felolvasom, az nem volna annyira tömör. Tehát valóban, ahogy írja a jegyzet, hogy a többség nem tud, vagy nem akar tudni semmit, mert nagyon kényelmes leülni a tévé elé. Azonban van néhány tiltakozó, gondolom, hogy önök is, akik megjelentek, hogy felfigyeltek erre a jelenségre, és összefüggéseket vélnek látni. És sajnos ezek az összefüggések valósak. Elhalnak a növények, a vadállomány károsodik, megcsappan, tehát egyre kevesebb lesz a vad. A napenergiát begyűjtő rendszerek hatékonysága csökken. És különböző vegyszereket mutatnak a talajon és egyéb vizsgálati anyagokon több ezerszeres dózisban. Ez a lényeg. A szimbolika azt mutatja, hogy az végső csapás. Az. Mert az összes többi az előző vetítésen mutatott károsodások elől azért nagyjából el lehet futni, vissza lehet őket utasítani. De amit az égboltról csinálnak, az elől nem tudunk elfutni, tehát ez azért végső csapás, mert mindenkire vonatkozik. Ha nem tárjuk ezt fel, tovább is fognak hazudozni, és annak beláthatatlan következményei lesznek. Ez a bizonyos háttér személy mutatja a lehetőséget, tehát dönteni kell, bele kell merülni ebbe a dologba, és meg kell tudni, meg kell ismerni az igazságot. Különböző helyeken, különböző mintákat vettek, katasztrofális adatok kerültek kiszivárogtatásra, úgy mondjam. A humán betegségeknek a fellángolása, a természetes élővilágnak a megcsappanása. Tehát ezek borzasztó dolgok, és rögtön jönnek azzal a szöveggel, magyarázattal, hogy a globális felmelegedés. Közben ez egy akkora butaság, tehát semmi közelnek. A földgolyón mindig is melegebb volt ennél, sokkal, de sokkal melegebb, és az élővilág valamilyen szinten kiheverte, vagy újraélet. Tehát ez a bizonyos felmelegedés, ez a naptevékenység hatása. Semmi más. A széndioxid ezeknek ehhez semmi köze. Nem csak én mondom ezt, hanem fizikusok, akik méréseket végeztek, csak akiket nem engednek szerepelni a médiában. Nagyon fontos. Megint megemlítem a Miskolci Ferenc nevét, akiket elhallgat a magyar tudományos élet, nem engedik szerepelni. És akkor vannak ezek a bizonyos kondenscsíkok, majd itt már a tárgyra térünk, tehát a képanyag megjelenik. Volt a kék ég gyerekkorunkból, ifjúkorunkból, fiatal érett felnőtt korunkban is még, aztán jöttek ezek a jobb oldalon látható furcsa jelenségek. Hosszú órákig megmaradnak,
a szabadban tartózkodók égő szemeket, migrénes fejfájásokat, szorongásokat, szabálytalan szívveréseket, magas vérnyomást és más egészségügyi problémákat tapasztalnak. Kiragadtam egy részt. Ez a bizonyos titkos projekt úgy áll össze, hogy a WHO, ez az ENSZ-nek az egészségügyi világszervezete, ezen belül külön alosztályt hoztak létre, amely koordinálja a NATO katonai gépei és más civil repülőgépek bevetését a projekt keretében. A projekt irányítási struktúrája szigorúan hierarchikus. Információkat csak akkor hoznak nyilvánosságra, ha az a projekt szempontjából elengedhetetlen. Tehát egy nagy titkolózás folyik. Miről szoktak titkolózni? Ahol valami disznóság van, arról szoktak. Amikor 80 évre titkosítanak egy problémát, vagy 50 évre, ott valószínűleg valami érdekszféra sérülne, ha megtudnák, és fejek hullanának a porba. Ezt nem akarják, ezért titkolóznak, amíg csak lehet. És különböző dezinformációkat szivárogtatnak ki az interneten, de hát nem tudják teljesen megakadályozni, hogy mi a valóságról képbe legyen. Szintén ezek a bal oldalon a régi ég volt, a jobb oldalon az új ég volt. Ugye mostanában ilyeneket tapasztalunk. Ezek a gépek hangtalanok, általában hangtalanok. Éjszaka hallottam az éjszakai permetezésű panaszokat, hogy zúg az ég volt. Nem mindig hangtalanok, és nem mindig ugyanúgy hangtalanok, de általában hangtalanok, mert ha hangosan mennének, egész nap óriási zajba volna az éter, tehát az égból. Mint hogy nem hallani ezeket a gépeket, nem is figyelnek fel rájuk. Jelzés a gépeken nincsen. Volt, hogy leszállítottak a gépeket, a kódolt adás miatt nem válaszolt a hívásokra, leszállították a gépeket Indiában, Nigériában, most erre is mondják, hogy kacsa, de nem kell ezt mondani, mert nem tudjuk ellenőrizni. Valószínűsítik, hogy ezek a gépeken, tehát ez a bizonyos repülőgépi radar felvételek igazolják, hogy nem veszik észre. Tehát nem lehet bizonyítani, hogy ezek a gépek repülnek. Ez csak a mindennapi járókelő tudja, aki kimegy a parkba vagy az utcára, hogy nicsak. Mennyi gép megy párhuzamosan, erről fogunk látni egy videót, nem egyet. Itt megint a régi ég volt, új ég volt, tehát a természetes felhőkről van szó. Röviden ezeket fogok taglalni. Itt a régi ég volt, ott látjuk megint ezt a borzasztóságot, ami körülötte van, szintén. Lehel tér, Budapest, 2012. Itt a képen cumulus, latinul cumulus felhőket látunk, ami magyarul gomoly felhő. 99%-ban az égen ezeket kell látnunk. Nem csak azért, mert gyerekkorunkban, meg felnőtt korunkban ezeket láttuk, hanem ez a normális. Stratocumulus, amikor a bizonyos rétegfelhők, a cumulus, a gomoly felhőkkel keverednek, kombinálódnak. Rendjén van, látunk ilyeneket. Magyarországon is, külső országunkban is. Ez a stratus, ez az őszi égkép, amikor ez a párásság, ez a ködös, magasan szálló köd tulajdonképpen ellepi egy monoton égboltot képvisel. Na ehhez majd lesz hozzáfűzni való, mert ehhez képest vannak olyan új jelenségek, ami ehhez hasonlít, de nem ugyanaz, mert meg lehet különböztetni. A zivatarfelhő most a napokban, én a Mátra alján lakom, gyönyörű zivatarfelhőket láttunk. Most a május 1-e alkalmából nincs permetezés, a mai napon nem volt permetezés, megfigyeltem, tegnap meg alig, és ezek a zivatarfelhők szintén a természetes égboltnak a részei. Amikor már megindul a zivatar, akkor meg ilyen látvány fogad minket. Nyilván ez is a zivatarfelhő morfológiába tartozik bele. Gyöngyös környéket 2014. 4.29. 12:40. A képeknek egy részét pontosan datálva a helyszínelve rögzítettem, hogy hiteles legyen az egész előadás. Tehát nem csak az internetről letöltött képekről van szó, Amerikától Új-Zélandig, hanem Magyarország. Magyarország, a jobb alsó sarok, Gellért tér, Budapest. Szeptember 22, 2012. Augusztus 19 és 20-a. Nem engedték be a gépeket, mert gondolták, hogy 19-én és 20-án az emberek ki fognak menni az utcára, és figyelni fogják az eget. És ha csíkokat észrevették volna, akkor a kormány felé tiltakozó akciók fognak indulni. Mint hogy az emberek kimentek, és csak a kék eget látták, azt hitték, hogy minden rendben van. Megtévesztő politikát folytatnak, stratégiát, hogy a hétvégeken csökkent permetezés van, vidéken van, Budapesten nincs, az ünnepnapokon pedig szintén nem permeteznek. A kormány tud róla, ki kell következni, ennyi. A bal oldalon a New York-i tengerpartot látjuk, ami szintén ott általában hétfőn van szünnap, tehát akkor vannak a pilóták szabadság. Új felhők, régi felhők,
A NASA tanítja a gyerekeknek az új felhőtípusokat. Erről annyi, hogy egyik évről a másikra, vagy inkább a pillanatra a másikra 40 darab új felhőtípus született a Föld bolygón, és körülbelül 15 féle új csíkfajta jelentkezett az égbolton, új felhő képző vagy csíkhúzó repülőgép típus. Érdekes, hogy a kettő egybeesés, hogy a csíkok, meg az új felhőtípusok egyszerre jelentek meg. Kicsit bűzlik ez a dolog. Gyanús. Szegény gyerekek meg elhiszik, mert milyen tuti, gyönyörű szép csíkok, hát a repülőgépnek húzni kell csíkokat, és el is fogadják. Úgyhogy meglátjuk, hogy a harc hogy dől el még, hogy a gyerekeket hogy tudjuk meggyőzni arról, hogy nem jobb tanulnak. Az előttében látjuk ezt a homályos valamit, amiről még sok mindent fogok elmondani, de hogy ez nem párafelhő, az biztos. A stratoszférában 11.335 méter magasságban 2012. 6.-22-én 12 és 13 óra között. Megerősítettek engem az egyik internetes portálon vagy weboldalon, hogy valóban a cumulus, a stratus és a cumulonimbus a fő felhőtípusok. Mert én csak ex-has, utána néztem, logikus következtetésekből indultam ki, hogy tulajdonképpen ezek a felhők, aztán itt a többit ilyen vázlatosan alkotja a chemtrail csíkokkal vegyítve, különböző ilyen furcsa kis dolgokat, amikről ugye nem nagyon tudtunk idáig, és most hirtelen a nyakunkba zúdult az egész. Tehát tovább is azt mondom, hogy 3 vagy 4 felhőtípus van, a többi az vagy nagyon ritka, vagy nem nagyon lehet találkozni. Na, ha a szkeptikusok esetleg azt mondanák, hogy miért nem nézem meg a régi képeslapokat, akkor megnéztem a régi képeslapokat. Jó, rendben van, Szörénytornya Turnus Severin, román nyelven, Romániában, a régi Magyarországon, a 70-es években készült ez a képeslap. Valóban vannak cumulus felhők, és valóban vannak fátyolszerű felhőrétegek mögöttük. Hangsúlyozom, attól, mert hasonlít a mai jelenségekre a régi képeslapokon szereplő egy-két jelenség, az nem jelenti azt, hogy az ugyanaz. Nem szabad összemosni, mert nem ugyanaz, és nem is mindig hasonlít, és nem annyira, amennyire gondolják, hogy mondják. Ez nagyon fontos, ez még néhányszor előjön. Régi képeslapokon, fotókon. Már erről van szó, hogy itt ugye szintén egy háttér homály készül emelkedni az égbolton, ami ugye kicsit hasonlít a régi képeslapokhoz, de azért nem ugyanaz. Tehát itt a hasonlóság van, most a denevérek, amiért repülnek, attól még nem madarak. Több példát nem mondok, csak elgondolkozatot. Tehát nem mindig az, aminek látszik, és nem kell rögtön végzetes következtetéseket levonni egy-egy dologból, amikor ott van 15 féle dolog, ami jelentkezik, és összességében kell rakni a mozaikból a képet. Tehát ez egy dolog. Itt viszont már nagyon konkrétan jelezik, hogy ugyanabban a légtérben bal oldalon van egy normális természeti jelenség, egy cumulus felhő, és jobb oldalon meg van ez a vegyszer, tulajdonképpen egy vegyszer kiterjesztés, vagy egy vegyszer folt, ami én nem emlékszem erre, hogy valaha láttam volna, kivéve azt a 3 évet, amióta permeteznek Magyarországon. Itt az augusztus 19-re utaltam, Diósban is ugyanolyan kék volt az ég, a Gellért téren is, de másnap a 3. kerületben, ahol laktam egy darabig, ott már ezek a viszintes sávok, ezek a vegyszeres homály, szerkezet, homály jellegű képletek, ezek már jelentkeztek. Tehát amint vége volt az ünnepnek, elkezdtek permetezni magyarul, vagy pedig a többi országokból az északnyugati áramlással vagy egyéb áramlással ide sodorta a szél. De valószínűleg éjszaka is permetezhetnek, meg amikor éjszaka permeteznek, az nappalra ilyen sávokká, ilyen homályfelhőkké alakul. Mostanában áttértek az éjszakai permetezésre. Én 2012-ben ezt megjósoltam, egy évvel rá be is váltották. Tehát a lakosság egy része gyanút fogott. A másnap a parlament fölött így nézett ki az ég, ez úgynevezett cirrus, de ez nem, semmi köze a cirrus felhőz, ezek vegyszer maradványok, illetve vegyszer rétegek. Amint elmúltak az ünnepek, rögtön a hétköznapi permetezés beindult. Nyilván ezt éjszaka permetezték ki. Brösztörpuszta 2012. 8-18-a vegyi felhős hagyományőrző találkozó, én ezt így hívom. Nem tudják ezeket az emberek, nem tájékoztatják őket. A cumulus felhők mögött ott vannak ezek a vegyszer maradványok. Egyazonos a légtérben, ugyanolyan légkörfizikai körülmények között többféle felhőtípus nincs, nem létezik. Néhány meteorológus professzor próbálta ezt megmagyarázni, de ez csúsztatás, tehát ez nem egy tipikus dolog. Tehát 2-3-4 féle felhő egy égbolton, ugyanabban a szegmensen, ugyanabban az időben nem létezik. Átmenetileg például cumulus felhőből alakulhat cumulonimbus felhő, zivatar felhő,
de ez egy dolog. De általában úgy, hogy 3-4-5 féle felhő ott van az égen, amit még fogunk látni különböző fotókon, ilyen nincs. Délután ugyanúgy Bösztörpusztán látszott, hogy ezek a vízszintes vegyszerrétegek hogy borítják el valami. Szóval látszik ezeken a képeken, hogy nem természetes égbolt. Megérzés, plusz szakismeret, plusz intelligencia, plusz figyelő, értő figyelem. Tehát lehet látni, nem felhőkről van szó. A baloldali képen, középső metszetben látszik ez a csík. Tehát a háttérben látszik mindjárt a kurzort. Tehát ez egy korábban kiszórt csík, ez a széles, szétterjedt. Középen már kihúztak még egy csíkot. Ez megint rá fog rakodni az égboltra, és még jobban szétterjed, és egy fehér, homályos égboltot fog eredményezni. Ez a Margit-szigeten készült, 2012 nyarán. Egy ember nem figyelt föl arra, hogy miért ilyen hosszú ez a sáv. És mitől lehet ilyen hosszú felhő egy lineáris alakzat különböző kitüremkedésekkel, amiről nem azt nézem, hogy valami gyönyörű kumuluszfelhő, hanem valami vegyszer. Nem normális. Tehát az én szakképzettségem alapján ez egy kiszórt vegyszernek az aeroszolja. Az aeroszol asszociációja, vagy ahogy nevezzük. Ilyen vadképek is léteznek, ilyen vadtermetezések, ahogy ez van. A bal alsó sarokban látjuk a képen. Na most itt egy bizonyítóelmi felvételt látnak, Lehel tér 2012 nyara. Kihúznak egy csíkot, az kivastagszik, szétterjed. Ezek a karfiolszerű, úgynevezett bárányfelhő jellegű képletek, de nem bárányfelhő. A bárányfelhőt csíkokban nem szokták kiszórni az égboltra, a repülőgépekből, bocsánat. Na most ez nem bárányfelhő, de nagyon hasonlítanak ezek a képletek. De látjuk, hogy csíkszerű, tehát kipermetezett csíkról van szó. Az alsó szakaszában látjuk, hogy a bizonyos szélerősségnél bizonyos anyagok távoznak, bizonyos vegyi anyagok kiváltak ebből a vegyi anyag keverékből. Tehát erre a szkeptikusok még nem tudtak választ adni, hogy mitől van ez, hogy van ez. Mindig csak olyan dolgokkal foglalkoznak, ami a lepusztított médiában szerepel, egy tűzoltó repülőgépek, meg stb. Tehát olyan anyagokkal dolgoznak, amiből az emberek nem tudják, mert direkt nem akarják, hogy megtudják, mert ezeket a képeket meglátnák, ezeket a kifújt vegyszereket, a különböző kipermetett csíkokból, akkor lehetne látni, hogy itt valami nem stimmel. Ez mesterséges képződmény. Repülőgépek által kiszórt vegyszerekről van szó. Itt szintén be van dátumozva, Lehel téren fölképeztem ezt a jelenséget. Kinagyítottan lehet látni a vegyszer sávokat. Tehát a vízpára nem tud így viselkedni. Mutatok majd képeslapokat, amik vannak vízszintes sávok, de azok nem ilyenek. Szintén a 3. kerületben fényképeztek, ilyen vastag sávokká szélesenek ezek a kipermetezett csíkok. Itt valahol itt láttam a két oldalán vannak másfajta csíkok is. Azok egy másik vegyszerből állnak, itt ez egy egész tudományág, tehát itt nem egyszerű egy előadásban ezt mindezt elmondani. Na most ez a bizonyos kinagyítás, ugye ilyenkor még azt mondaná az ember, hogy bárányfelhő, de az előbb láttuk, hogy ezek a sávoknak a kinagyítása, tehát ezek nem bárányfelhők könyörgő. És az emberek nem értik, hogy a sávokban, mértani geometrikus sávokban jelentkeznek ezek a képletek, ezek a jelenségek, az nem lehet természetes. Itt taglalom az egyik típusú csíkot, én kategorizáltam őket, tulajdonképpen 3 csíktípust definiáltam, de tulajdonképpen 2-ről beszélünk a fedőcsíkokról, amik befedik az eget, és a hatóanyag csíkokról, amelyek nem fedik be az agat, de mérgezők. Ezekről már fogunk tudni. Tegnapi felvétel, hogy lássák, hogy folyamatos kutatásban vagyunk. 2014. április 29-e, 15 óra 53. Egy vastag csíkot kipermeteztek, illetve egy csíkot, ami aztán vastagodott, ez körülbelül 10 perces csík, 15 óra 53. 16 óra 12. Ugyanez a csík elkezdett kiterjedni szélességében, és az a bizonyos cirrus és gomolya-szerű képleteket alkotva, ami később ilyen lett. 16 óra 27-kor. Tehát a csík, a vegyszer evolúciót, illetve ennek a jelenségnek az evolúcióját nyomon lehet követni az égbolton, akinek van fél órája, az bármelyik nap megteheti, amikor éppen nem minden nap van. Tehát itt az égbolt, tipikusan ilyen az égbolt. Ezek a fátyol felhőnek látszó, atitikus, felhőszerű képződmények. Na, így keletkezik a csíkból a vegyszeres égbolt. Tehát most már lehet látni, Szondi utcában, 6. kerületben szintén, hogy most ebből a felső sávból áramlott ki ez a cirrusszerű
vegyszer, vagy pedig külön-külön sávból, ezt itt nem lehet megtudni, de minden esetre még a hőmérsékletet is legyeztem, hogy esetleg a valami kételje van, hogy 26 fokban, ott 10.000 méter magasan, -10, -20 Celsius fokban nem képezhetnek olyan jégkristályokat, ami ilyen képleteket alkotnak. Tehát ez kizárt dolog. A csíkképzésnél szintén megvan az, hogy -40 fok alatt és 70% páratartalom fölött képződnek hosszabb csíkok, de akkor is csak hosszabb, de nem ilyen kiterjesztésben, mint ahogy itt látjuk, hogy hát ilyen kiterjesztett csíkok nem léteznek. Tehát ezek csak vegyszerek lehetnek. És nyári időszakban meg különösen nem lehetnek, ahol a magasabb régiókban szintén nincs olyan hideg, hogy ezek jégkristályokat tudjanak alkotni, és ilyen tartósak. Ez kizárt dolog. Ez megint egy más típusú vegyszer, nem Photoshop, nem csúszott el a kamera, mert látjuk, hogy a ház fal élesen látszik. Ilyen vegyszert az Osán áruház mellett a Osán parkolóban, Aquincum kerületben, a 3. kerületben fényképeztem. Hát én is ilyeneket láttam. Ez egy külföldi forrásból van, sajnos ilyen égiképekkel kell szembenézni. Közép-Pennsylvania dátummal. Szintén ezek a cirrusszerű vegyszerek, amik elborzasztják az eget. Egyszer utaztunk a Marót pusztáról medvehagymát szedni, és különböző kilométer szegmenseknél különböző vegyszerképlet borította az égboltot. Szóval rettenetes, hogy Magyarországon is, hogy mit művelnek, ez 3 év alatt egyszerűen fel tudtam mérni, hogy itt tarthatatlan. Itt is a kiáramló vegyszerek látszanak a különböző csíkokból, de ezek órákig lehetne ezeket nézegetni. Tehát ez nem égbolt, ezt nem lehet nevezni égboltnak, ez egy kísérleti telep. És mi vagyunk a kísérleti nyulak. Itt vannak ezek a bizonyos bárányfelőnek látszó tárgyak. Itt a jobb oldali képen látjuk a HAARP elektromágneses sugárzásának a hatását, aminek következtében bordákból rendeződnek ezek a vegyszersávok, ezek a vegyszer rétegek. A HAARP-ról ilyen felvételeket fogunk mutatni, ami ezeket a bordákat mutatja. Most itt az a kép, ami még elmegy bárányfelhőnek, és itt a képes lapon majd mutatom, hogy illetve ez a bizonyos előbbi csíknek a kinyíltó képe, tehát azért némileg hasonlít, de azért mégsem annyira hasonlít. Tehát ez azért egy kicsit természetesebbnek tűnik, de ez a 3 már nem. Tehát ezekben már biztos vagyok, hogy ezek nem bárányfelhők, hanem kipevezetett vegyszerek, amiknek ilyen mosogatószhabszerű habitusa van, 5-6-10 méter magasan alakulva, szél által mozgatva, stb. Na most azért idéztem be megint ezt a bárányfelhőszerű képet, ami abban a bizonyos előbb mutatott vegyszer csíkból egy kinagyítás. Hogy mennyire hasonlítanak, de azért, amelyek hasonlítanak, attól még nem azok. Itt van az a bizonyos 1979-es képeslap, itt látjuk a kinagyított képen, hogy itt is ilyen bárányfelhőszerű dolgok vannak, ugye régen mondták azt, hogy hát bárányfelhős az ég. De ez nem úgy néz ki, tehát nem annyira hasonlít. Hasonlít egy kicsit, de nem úgy, és nem annyira, és nem mindig. Tehát itt lehet csúsztatgatni meg a különböző dolgokkal érvelni, hogy miért, hát régen is voltak, nem voltak. Olyanok nem voltak, és ilyen koncentrációban ezek a jelenségek összességében ilyen égbolt, amit most látunk a képen, nem volt. Ilyen sem volt, és még is sorolhatnám dátummal, helyszínen megjelölve New Yorkban, fényképeztem a tengerparton,